Sziasztok! Az elmúlt jó pár hétben, hónapban a YouTube folyamatosan dobja fel nekem ezeket a kereskedéses videókat, hogy ki, hogy, mivel mindenki ajánlgassa a stratégiát, itt ahogy látjátok, $500 egy nap alatt, 250 egy nap alatt, nulláról indulni, 300 egy nap alatt, én nem tudom, millió meg egy ilyen videó van fent a Youtube-on, és mindenki szerint ez rohadt könnyű, ez rohadt egyszerű, dől alé. Na most így paraszti ésszel megint elkezdtem gondolkozni, ugye, hogy vajon kiváltható-e ezzel a kereskedéssel egy hagyományos állás. Ha van valakinek egy munkája, ahol be kell járni, stb. Felválthatja-e egy ilyennel, mert itt ezek szerint itt sokan írják, hogy napi 90 perc, reggelente 1 óra, kevés idő, sok pénz, könnyű pénz, nem tudom mi. Most, hogyha ez tényleg ilyen egyszerű, akkor miért nem csinálja mindenki ezt, ugye? Úgyhogy így paraszti ésszel elkezdtem megint gondolkozni a kereskedésről, hogy hát miért ne lehetne akkor ö, ezt kipróbálni, és munka mellett esetleg egy kis mellékest, vagy pedig tényleg otthagyni az állást, otthagyni a munkát, és ezzel foglalkozni. Mennyire lehetséges ez? Mivel egy ideje már az XT-ben hosszú távon befektetek, vagy legalábbis van egy pár befektetésem hosszú távon, szóval megnéztem az XTB-nek a díjszabását, erről én megkérdeztem az intelligens barátunkat, a mesterséges intelligenciát, nézze át, mondja már meg, hogy mi a tuti, mennyit fogunk mink ezért fizetni, vagy lehet ingyen csinálni, ugyanis az XTB ez így hirdeti magát, hogy mindenféle díjszabás, stb. Nélkül. Hát itt megnézte nekünk a mesterséges intelligencia, és két részre osztották kereskedést. Az egyik a hagyományos, nem a CFD, ugye, hanem a hagyományos, ahol csak venni tudsz. Itt van, hogy a tranzakciós jutalék az 0 euró. Szóval ingyenes egészen addig, amíg az összeadott havi kereskedési kvótát, volumenet nem lépi át 100 000 eurót. Amint ezt átléped, utána 0,2% tranzakciós adót fizetsz, vagy minimum 10 eurót minden tranzakció után. Ami azt jelenti, hogy ha megveszel egy részvényt, egy indexet, egy nem tudom mit, akkor abból az összegből neked 0,2%-ot levonnak. És ha az összeg nem ér el 10 eurót, akkor az annyi. Akkor 10 eurót vonnak meg. De persze ez csak akkor, hogyha már havonta elérted ezt a 100 eurós, 100 000 eurós limitet, ami ugye abból áll, hogyha veszel 1000 euróért, hát később profittal eladod 1500-ért, akkor ez neked 2500 euró kereskedés érték. Szóval a 100 000-ből lemegyen ez a 2500 euró. Maradt neked 97,5 ezered, amiből még díjmentesen tudsz kereskedni. Amint ezt eléred, vagy nullázod ezt az összeget, utána minden tranzakció után fizetsz. Na, és akkor térjünk a lényegre. Készítettem én egy kalkulátort, hogy valahogy megpróbáljuk ezt kiszámolni, mennyire reális
ez a állás kiváltás, vagy helyettesítés. Először is mennyit szeretnénk keresni? Hát szerintem, nem tudom, egy normális állás Szlovákiában, ha bár az átlag fizetéseket azokat elég magasan mérik, a valóságban egy bármilyen állás 1000 euró környékén fizet nettóban. Úgyhogy ha szeretnénk ezt megkeresni, ne kelljen üzletbe menni, elárusítónak, vagy gyárba menni, dolgozni, vagy mit tudom én, akkor legyen a cél, az 1000 euró havonta, tisztán. Na most ez azt jelenti, hogy ebből adót fog kelleni fizetni. Szlovákiában ez 34%. Ha esetleg kiegészítőként foglalkoznál ezzel, vagy még van más bevételid, akkor lehet, hogy az felmegy 40%-ra is. Úgyhogy most számoljunk ezzel, 40% az azt jelenti, hogy havonta 1400 eurót kéne nekünk itt megkeresni, hogy aztán adó után abból meglegyen az 1000. Mit is látunk ebbe a táblázatba? Van nekünk egy vételadás, mikor mit fogunk, mennyivel, 1%, hány százalékot szeretnénk elérni, illetve itt van a havi limit, és mennyiszer kell kereskednünk, adnunk vennünk, hogy meg legyen. Nos, az első probléma, ugye, hogy pénz nélkül nem lehet pénzt csinálni kereskedéssel. Úgyhogy kell valami induló tőke. Most egy normál átlag embernek, aki szeretné csak így ezt megpróbálni, hogy működik, ez szerintem túl sok pénze nem lesz. Úgyhogy hát próbáljuk meg 1000 euróval. Mi történik, hogyha 1000 eurót fektetünk be? A cél az 1%, és hogyha ezzel a 1%-kal, mert azért valljuk be, 1000 euróból 1400-at csinálni, az brutál sok százalékban. Hogy egyszerre ez nem fog menni. Egyszerre, ha azt szeretnénk, akkor nekünk ide 140%-ot kéne írni. Hogy a profitunk az egy kereskedéssel meglegyen. Tranzakciók díj nélkül. Tehát valljuk be, ez lehetetlen. Egy papír, nem tudom, ha egy hónapra fektetünk be, ha nem napi kereskedéssel szeretnénk, hanem mondjuk hónapossal, az, hát jó esetben is mondjuk, tényleg vannak nagyon nagy ingadozások, de ez csak itt-ott. Na most, ha 10%-ra levesszük ezt a nyereséget, a célprofitot, akkor azt láthatjuk, hogy az 1400 eurós cél profitunk az itt van. Kilenc kereskedésre. Szóval 21 nap alatt 9 olyan adásvételt kell lebonyolítanunk, ahol 10%-os profitot tudunk termelni. Hát én erre azt mondom, hogy ez lehetetlen. 3 naponta kéne valami 10%-os papírt találni, ami annyit mozog egy nap. Ez azt mondom, hogy ez lehetetlen. Ami reálisabb, az a napi 1-2%-os mozgás. Az nem azt jelenti, hogy a nyitástól zárásig
tölt minden nap neked annyit fog majd növekedni az értéke, hanem lesz egy olyan mozgás. Lehet, hogy a nyitás és az zárás között lesz 0,1%. De naponta mozgott annyit fölle, hogy az kiadta azt az 1%-ot, és akkor te abba pont akkor belefértél, sikerült, megvan az 1%. Akkor nézzük meg így ezzel az 1%-kal, hogy is alakul. Mikor lesz nekünk ebből 1400? Nézzük a profitot. Haladunk felfelé. Haladtunk fölfelé. Egészen addig, ameddig el nem értük a 100 000 eurós limitet. Hát onnantól kezdve a profitunk az csökken. Vagy a pénzünk. Itt látjuk, hogy egyre kevesebbet tudunk befektetni. Százalékosan is esik a profitunk. Amíg díj nélkül tudtunk kereskedni, addig 1%, meg volt az 1% profit. Amint elkezdtük a díjat fizetni, leugrott 0,33%-ra. Onnantól szépen megy lefelé. Miért van? Azért van, mert 10 euró a minimum tranzakciós díj. És egy tranzakció a vétel, egy tranzakció az adás. 2 tranzakció, 2-ször 10 euró, 20 euró. Egy adásvételen 20 eurót vesztünk, míg mire ide elértünk, addigra lett 1400, mondjuk, hogy 1500 eurónk. Az 1500 euróból az 1% profit az 15 euró. Jön a matek? Megvan? 15 euró plusz, 20 euró mínusz. Úgyhogy ilyen alapon 1000 euróval 1%-os haszonkulcsa, vagy profittal soha nem érjük el a havi 1400 eurónkat. Amint ki tudunk belőle hozni, az körülbelül 500 euró. Hmm. 41 kereskedéssel. Az napi 2 kereskedés. Úgyhogy az mondjuk megvalósítható, naponta kétszer 1%-os kereskedést, de minden nap kéne azért, hogy egy hónapban keres 500 eurót, és ez szerintem elég sokat kéne ülni a gép előtt, vagy figyelni a tőzsdét. Úgyhogy ez nem járható út. Na, próbálkozzunk esetleg egy veszélyesebb 2%-os profittal. Itt hogy alakulnak a dolgok. Itt végzünk. 34. kereskedésnél, 34-35, 35-ben már fizetni kell, 34-be. De 34. kereskedésünk után lenne 960 eurónk. Ez már közelebb van ez 1400-hoz, de még mindig csak a harmada. Viszont itt már több profitunk van, úgyhogy nem megyünk mínuszba, hanem hát nagyon lassan 1,49-ről megyünk fölfelé. Úgyhogy itt már azért elérnénk azt a
1430, 1409, 53. napon, és a 53. kereskedéssel lenne meg. Hát ez napi 3, hát nem egész 3, 2,5, 2%-os. Mondjuk, hogy ez még nem lenne olyan vészes. Így ebből a szempontból talán még járható út lenne, de hát 53 sikeres 2%-os kereskedést a naponta 2-3-2%-os kereskedést lebonyolítani, az már nehezebb feladat. De lehet, hogy sikerülne. Hogy maradjunk inkább a reálisabb 1%-nál, és növeljük a kezdőtőkét. Nem tudom, legyen mondjuk 2000 euró. Most ha 2000 euróval kezdünk, még mindig nem olyan nagyon vészes, és 2000-rel elég hamar elérkezünk. 22 kereskedés után elérkezünk a 100 000-es határhoz, és még csak 500 eurónk van. Mondjuk még mindig mennek fölfelé a százalékok, úgyhogy lehet, hogy hát így már 149 kereskedés után sincsen még meg, ami azért naponta már túl sok. Naponta már ez túl sok, úgyhogy még a 2000 euró se. Akkor duplázott meg. 4000 euróval, az már durván 40 eurós profit. A 11. kereskedéssel már el is érkezünk a limithez. Onnan viszont 0,78%-kal megyünk felfelé. És az 1400 45 kereskedés, az napi 2. Durván napi 2 kereskedés. 1%-os mozgással. Az már szerintem kivitelezhető. Most ugorjunk egy nagyot, és próbáljuk meg 10 000 euróból. Az mazik komoly összeg. De ha 10 000 euróból úgymond meg lehet élni, ki lehet váltani a munkát, akkor lehet, hogy meg is spórolni. Na, hát itt a limitet azt nagyon hamar elérjük. 4 tranzakció is már lőttek is neki. Utána itt is minél tovább kereskednénk, annál egyre jobban megyen lefelé a százalékunk, annál kevesebbet keresünk. Ugyanis a tranzakciós díj az megyen felfelé. Na de ez nem lényeg,
Nekünk kell az 1400 euró. 1400 euró az a 20. kereskedéssel megvan, ami annyit tesz, hogy naponta egy. Naponta egy 1%-os nyereség. Persze ebben is beleszámolva, hogyha nem jön össze, ha tovább kell várni. Nem tudom, lehet, hogy egy nap megugrana 2-3%-ot is, de mi pontosan beállítanánk egy határt. Szóval nincs olyan, hogy várok, hogy úristen, ma megvan az 1%, de fog ez még feljebb menni? Fog ez még feljebb menni? Aztán lemegy 0,1-re. És buktat. Nem, ilyet nem lehet. Kell lenni egy határnak. 1% kész. Ettől lejjebb nem engedünk. Mondjuk, hogy meglegyen az 1% mindig lehet, hogy meg kell növelnünk a célt 1,2-re. Az még 1,2, az még szerintem mindig egész tűrhető. És akkor ma a díjakkal is majd 1%, kicsivel 1% alatt tenne a profitunk. És az 1400 meg lenne a 15. kereskedésnél. De persze ez megint már a határokat becögetjük. 1% maradjunk az 1%-nál. Na jó, duplázunk ilyet megint, de ez már ad sok pénz, 20 000 euró. Két kereskedést tudunk megcsinálni. Díj nélkül, tranzakció díj nélkül. Aztán utána megyünk lefelé és csökken a profit. Az 1400 euró az itt van meg, 10. kereskedésnél. Az annyit tesz, hogy minden második nap kéne egy 1%-os. És nem feltétlenül, hogyha az egy nap nem adja ki, akkor van még egy napod rá, hogy megpróbáld. De mondjuk, hogyha valaki munka mellett csinálna, és tudna 5000 eurót betenni, hogy meglegyen az 1400, 37 kereskedés. Hát ez eléggé sok. Annyi nincsen meg. De mondjuk ha naponta egy kereskedés, az 880 euró. Ha ezt visszaforgatjuk, 5880, akkor mondjuk, hogy a napi egy sikeres kereskedéssel ma 992-t tudunk, hogy ebből lesz durván 6150, vagy én nem tudom mennyi. Így hirtelen, akkor 21 napon, most mondjuk ez lesz ez a harmadik hónapunk, ugye? A harmadik hónap végére van, ez lehetne 1100-unk, az 7900, itt 21 nap alatt el tudnánk 1250-et, 9150, 21 nap alatt 1400, ez 10.550 mondjuk. Öt hónap alatt durván megduplázhatnánk a pénzünket. Napi egy sikeres 1%-os
kereskedéssel. Ez is elgondolkoztató, hogyha van valami pénzed, ugye, megtakarítás, akkor minden nap megpróbálsz egy százalékot megcsinálni, egy fél év alatt kb. Megduplázod a pénzed. Ugye 5000 eurót meg tudnád duplázni. Nem elhanyagolható. És aztán van még egy lehetőség, ami egy kicsit már elvetemült, az pedig a kölcsön. Érdemes lehet-e felvenni kölcsönt csak azért, hogy befektessünk belőle? Mert ugye annak havi részletei vannak, amit fizetni kell. Úgyhogy, ha nézzünk meg egy példát, ez az egyik hazai bank, ahol van nekik egy ilyen netes kalkulátor, és merjünk nagyot álmodni, vegyünk fel a 30 000-es kölcsönt. Na, ez a 30 000-es kölcsön, ez 96 hónapra van, havi 401 euró a törlesztő részlet, szóval legalább ennyit kéne megkeresnünk havonta ezzel a 30 000-rel, hogy kijöjjünk úgymond nullára, vissza tudjuk fizetni a kölcsönt, de mi ezzel keresni akarunk, úgyhogy ha ezt hozzáadjuk a havi 1400-unkhoz, akkor már havi 1800-at kell keresnünk, hogy tudjuk fizetni a kölcsönt, és meglegyen a havi fizetésünk is. Persze ezt csak úgy tehetjük meg, hogy vagy aktívan kereskedünk is, havonta kivesszük ezt a 400 eurót, hogy tudjuk belőle fizetni a havi törlesztőt, vagy van valami munkánk, mivel keresünk annyit, hogy legyen úgymond fölösleges 400 eurónk havonta, amit tudunk a részletfizetésre fordítani, és ezzel a 30 000-rel csak kereskedni fogunk. Ezt azért úgy át kell gondolni, hogy mennyire érdemes. Szóval minimum ezt a 400-at meg kéne keresni havonta. Na most, hogyha van miből fizetnünk, akkor megpróbálhatjuk először kereskedni, összegyűjteni annyi pénzt, hogy idő előtt le tudjuk fizetni a kölcsönt. Na mi van akkor, hogyha mi ezt nem ilyen sok időre akarnánk felvenni, mert ugye minél hosszabb a futásidő, annál több lesz a kamat. Na, tegyük fel, hogy mi ezt a 13 hónap alatt le szeretnénk fizetni. Ez durván egy év. 2400 havonta. 400, illetve 2400. Ugye ennyi a különbség. A maximális és a minimális. A idő között. Na jó, akkor számoljunk. Mennyit kéne nekünk keresnünk, hogy meglegyen legalább az a 400. Van nekünk 30 000-ünk, ugye? És 1%-kal számolva kettő kereskedéssel
meg lenne a havi törlesztő a maximális futamidőhöz. Ahhoz, hogy meglegyen a fizetésünk is, az 1809 kereskedés kéne. 2 naponta egy sikeres, 1%-os. Nem, nem mondanám, hogy ez kivitelezhetetlen. Nem mondanám, hogy ez kivitelezhetetlen, de nézzük meg, hogy jó van akkor, hogyha 2400-at szeretnénk. 2400 az a 12. kereskedéssel lenne meg, ami 12 kereskedés nem olyan sok. Jó, mondjuk ahhoz képest, hogy 2 nap alatt megvan a maximális futamidő, és 12 nap alatt 10, plusz 10 nap, vagy plusz 10 kereskedés kell ahhoz, hogy meglegyen a minimális. Ez különbség. És ne felejtsük el, van még egy fontos dolog, még eszembe jutott, a paraszti eszembe, hogyha mi ezzel a minimális futamidővel dolgozunk, nekünk valahonnan havonta elő kell kerítenünk 2400 eurót. Most, hogyha az átlag fizetést nézem, vagy egy normális fizetést, ami itt van, ami is körülbelül 1000 euró, esély sincs ezt kifizetni, ha csak nem nyúlunk ahhoz a kölcsönhöz. Az pedig csak úgy lehetne, hogy mondjuk betesszük a felét, 15-öt, a 15-ből megfizetnénk kölcsönöket, és próbálnánk összehozni annyi pénzt, hogy legyen fedezetünk, le tudjuk fizetni a kölcsönt, hogy aztán bukjuk el a házat, autót, nem tudom mit. Ez véget, hogy a bank lefoglalja. Vagy büntetést kelljen fizetni. Úgyhogy ezt nem látom járható útnak. Inkább ez a maximális futamidő, minél kevesebb legyen a havi törlesztő részlet, igaz, magasabb a kamat, de ha sikerül összehozni 1-2 év alatt mondjuk ezt a pénzt, hogy vissza tudjuk fizetni a kölcsönt, akkor már jók vagyunk. Ugye? Hát tegyük fel, hogy ezzel a maximális futamidővel 400 eurót kell nekünk. Most, ha minden harmadik nap sikerül egy 21 munkanapos hónapban, az ugye 7 kereskedés. 3 naponta. 2x3, 21. 7 kereskedéssel 1000, mondjuk 1400 eurót keresünk. És a törlesztőt saját zsebből fizetjük munkából, nem veszünk ki innen semmit. Tehát az első hónap végén lenne 31.400-unk. Aztán ebben a 7 kereskedésben 1500-at keresünk, vagyis 32.900-unk lesz a második hónap végére. Itt, hát ezt már kerekíthetjük 1600-ra. Úgyhogy az 34.000
500-unk van. A harmadik hónap végére itt egy újabb 1600-at tehetünk hozzá. Az 36.100 a negyedik hónap végére. Majd itt már 1700-at kaparunk össze. 1700, 37.800. Az a ötödik hónap végére, ha jól számolok. 37.800. Ebből ma szinte 2 évig tudnánk fizetni a részleteket. De persze nekünk nem 2 évig kell. Szóval megyünk tovább. 7 kereskedéssel egy 1800 euró, 39.600 lenne a 6. hónap végére. Egész jó kis pénznek tűnik így. Itt a 8. bocsánat, a 7. kereskedéssel 1800 lenne megint. Úgyhogy akkor az 1400. Ez a 7. hónap végére. Itt aztán jönne egy újabb 1900-as. Úgyhogy az 43.300, ugye? A 8. hónap végére. Itt majd jönne egy 2000-es, ami 45.300. 9. hónap végére. Jól számolok-e még már kicsit már? És már nem is tudom, hogy hány hónapban tartunk, mert mindegy 2100. Megy benne 7400. 10. hónap végére. Ma 2200-unk van, úgyhogy ez 49.600. 9.600. 11. hónap végére. Majd ehhez még hozzájön egy 2300 euró, ami 51.900. Egy év aktív kereskedéssel, havi 7 úgymond tranzakcióval, vagy sikeres kereskedéssel 21.900 eurót sikerült összegyűjteni egy év alatt. Majdnem meglett az egész kölcsön. Ez szuper. Persze most ebből meg lehetne azt csinálni, hogy kifizetnénk belőle a fennmaradó összeget, ami egy év alatt belement mondjuk az 5000, 5000-et fizettünk kamatokban, és akkor 25.000 marad. De viszont akkor nem lenne meg a hát jó, akkor nem 30.000-ből tudnánk kereskedni, hanem valamivel kevesebből, de az van olyan pénz, ami úgymond megkerestünk kereskedéssel, és abból tovább tudjuk gyarapítani. De ha a célunk az lenne, hogy megmaradjon a 30.000,
Akkor folytatnánk tovább. A hetedik napon van 2400, mondjuk, szóval az 54.300, 4300, van az első hónap végén. Itt hozzájön, kereken 2500, az 56.800 a második hónap végére, és ekkora lefizettünk plusz 800-at az 5000-hez, még nem egész 5000-hez. Na most vagyunk 5.500-en, 56-ból, hogyha levesszük azt a 26 000-t, amit be kell fizetni, 55 000-et, megmaradna a 30 000-ünk. 14 hónap. 14 hónap alatt vissza tudnánk fizetni a kölcsönt, és megmaradna nekünk a 30 000, amiből aztán tudnánk kereskedni. De persze ez azt feltételezi, hogy bejönnek, hogy sikerül megkeresni. Vagy sikerül lebonyolítani 7 sikeres kereskedést egy hónapban. Ez nagyban függ attól. De én úgy látom, hogy ez egy egész járható út lenne hagyományos kereskedéssel. Akkor most nézzük meg ezt CFD kereskedésben. Ugye, hát sima hagyományos kereskedéssel megoldható, de igen, láthattátok. Amit az intelligencia ír erről itt, hogy CFD kereskedésben XTB-n ugye tranzakciós jutalék 0,08%, névleges tőke átételes értéke után, de minimum 8 euró, swap pontokat vissza kell tartani, hát ezt tudjuk, de ez nem fog minket érinteni. Ugyanis mi napi kereskedéssel próbálkozunk. Spread, hát ez lesz, jó. És itt külön van választva az index és az áru CFD, az ETF és az indexektől és a részvényektől, és az ETF-ektől, és az index CFD-k, itt nincsen tranzakciós jutalom. De érdekes dolog, hogy amit én olvastam, amit megnéztem, az XTB hivatalos oldalán, a díjszabásoknál, itt a CFD instrumentumoknál azt írja, hogy a befektetési feltételeknél végrehajtási jutalék CFD kereskedés után, esetében után 0%. CFD átváltási díj az 5%, ez amikor a devizából, eurós számláról dolláros részvénybe vagy valami befektetünk be. Minimális pozíció méret, maximális tőkeáttétel, minimális spread, stb. Én ebből itt azt olvasom ki, hogy nincsen semmiféle ilyen tranzakciós díj. Egyedül, ami lemegyen, az a spread, illetve a devizaváltási díj, hogyha. És akkor nézzük meg ezt a CFD-s kalkulátorunkat. Összehasonlítjuk a simával. Ebben ugye 5000 euróval kezdtünk, 1%-on, és a célunkat hát mondjuk ugye 37. napon értük el. Szóval 5000 euróval fogunk kereskedni egy 1-10-hez tőke átétellel, csak úgy például kedvéért. Nincsenek jutalékok, a spread pedig legyen 1 euró, ez a eladási és vételi ár közötti különbség, amit itt legombolnak rólunk.
Ez legyen standard, ez változhat, de egyszerűség kedvéért nézzük meg, hogy mennyire lehetséges, és 1%-os profitot szeretnénk. Az 1%-os profitból tőkeáttétellel 10 lesz. Ami azt jelenti, hogy egy akción belül, egy kereskedésen belül majdnem 500 eurót tudunk keresni. Így a 1400 eurós cél összegünk, ez 3 kereskedésből meg lenne. Összehasonlítva a 37. kereskedéssel, 37 kereskedés, meg 3 kereskedés, az egy különbség. De azt jelenti, hogy hetente, ha megcsinálunk egy ilyen adásvételt, mondjuk úgy, akkor jók vagyunk. Ez így marha jól néz ki. Megnézzük, hogy 1000 euróból mikor jutunk el, vagy eljutunk-e. Az előzőekben ugye nem sikerült. Sima ETF-es hagyományos kereskedéssel 1000 euróból 1400-at nem tudunk csinálni 1%-os profittal. Itt az 1000 euróból 10 kereskedés alatt tudunk 1500-at csinálni. 10 kereskedés alatt megvan a cél 1000 euróval. Úgyhogy jó lehet ez a CFD kereskedés. De nézzük meg a valóságot, hogy mert az előző az csak egy ilyen nagyon ideális környezet volt, vagy világ. A valóságban ugyanis van egy margin level, ugye, miről beszéltünk. Úgyhogy nézzük meg az előző gondolatmenetünket egy kicsit reálisabb környezetben. Szóval van nekünk 1000 eurónk. Ugye itt is annyival kereskedtünk. Ebből az 1000-ből mi befektetünk az összesebb 1000-et. 1%-os profitot szeretnénk. 10-es tőkeáttétel. Jutalékok nincsenek, a spread pedig 1. Na, és most itt azt látjuk, hogy a margin levelünk a 100%. Ugye a ideális esetben 10. napon, a 10. kereskedéssel meg lenne 1400 eurónk. Viszont az van, hogyha elmozdul az ár, ugye mi megvettük valamennyiért, az elmozdul 1%-ot, az nekünk az 1000 euróból az 10%, vagy 10 euró haszon, de mivel van nekünk egy 10-es tőkeáttétel, ezért nekünk a hasznunk, a profitunk az 100 euró lesz. Na most, hogyha mondjuk, hogy veszünk, és azt várjuk, hogy az ár az följebb megyen, hogy ugye be tudjuk zárni a pozíciót és profitunk legyen. Most, hogyha az ellenkező irányba mozdul az ár 1%-ot, ez azt jelenti, hogy
már 100 eurós veszteségünk van. Ne adj Isten, ez lemegyen 5%-ra. 500 eurós veszteségünk van, és a margin levelünk az lement 50%-ra, ami azt jelenti, hogy az XTB, mint broker automatikusan bezárja a pozíciónkat, hogy ne veszítsünk el még több pénzt, ugye? Beszéltünk róla. És buktunk 500 eurót. Na most, hogy akadályozzuk ezt meg? Nem fektetjük be a teljes tőkénket, hanem csak mondjuk a felét. Hoppá, nem 50-et, hanem 500-at, így, bocsánat. Úgyhogy ha itt a profit, vagyis az ár elmozdul 5%-ot, az még mindig 100% marginunk van, és bőven túléljük, és a 15. kereskedéssel megvan a cél, 1400 euró. De, ugye, ha csak megnézzük az XTB-n az oktató videókat, vagy esetleg más ilyen befektetőket, mindenki azt mondja, hogy mindenhol azzal találkozunk, hogy CFD-vel kereskedünk, a számlán lévő teljes tőkénk 1-2%-át kockáztassuk. Az azt jelenti, hogy ha nekünk van 1000 eurónk, akkor kockáztassunk belőle 10, maximum 20 eurót. Mert hogyha annyit elvesztünk, akkor még mindig marad 990 vagy 980 euró, amiből aztán tovább tudunk kereskedni. A nyereséget pedig 1-2-höz, 1-3-hoz szoktam beállítani. Tehát ha mondjuk a veszteséget beállítjuk 10 euróra, hogy hajlandók vagyunk 10 eurót veszíteni, az 1%-a a tőkénknek, akkor nyernünk kell legalább 20 eurót. Annyi profitnak kell lenni. Ahhoz, hogy nekünk a profitunk itt 10 euró legyen, egy 10% elmozdulás elég ahhoz, lefelé, így, hogy pontosak legyünk. Egy 10% elmozdulás elég ahhoz, hogy elérjük ezt a 10 eurós határt, ami mi magunknak állítunk be, mikor pozíciót nyitunk. És amint ezt eléri, azon nyomban bezárja a pozíciónkat. Na most, hogyha befektetünk ezer eurót, az összes tőkénket befektetjük, akkor ez a 0,1%, ez olyan gyorsan bekövetkezik, hogy észre se vesztük. Ugyanis az általában a kereskedésem így. Nem egyenesen fölfelé megyen, az lenne az ideális, ugye, de nem, hanem az hol felmegy, hol megy le, és aztán valamikor a nap végén valahol megállapodik, és következő nap megint vagy folytatódik onnan, vagy kicsit lejjebbről kezd, lényegtelen, mozog. És annyi kevés mozgásterünk van ezzel a 1/10-del, hogy ez rohadt kevés. Az nagyon kevés. És ezt folytatva, ugye nekünk a profitunk az 0,1. Hát, rosszul mondom. Nekünk kell a 1-2-höz profit, az 0,2, így, és akkor megvan az a 20 euró, amit szeretnénk nyerni. Szóval 0,2 is
profittal dolgozunk, 10-es tőkeáttétel, így a reális profitunk az 2%. Ugye a tőkeáttétel segítségével. Így viszont az 1400 eurónkat a 46. napon érjük el 1000 euróval. Nem 46. napon, hanem 46. kereskedéssel. Ami még mindig jobb, mint hogyha hagyományos kereskedéssel soha nem érnénk el. De 46 pluszos kereskedést lebonyolítani, az napi 2. Több mint 2. Néha több mint 2. Nem lehetetlen, persze, 1-2 meg lehet, ha ismerjük a piacot, figyeljük, stb. Szerintem ez nem lehetetlen, de kicsit azért sok. Nem beszélve arról, hogy ez a 0,2%, ez kicsike elmozdulás. Ez nem fog így lépcsőzetesen felmenni, hogy hopp, és már is értük, hanem ez néha lemegyen 0,1-et, vagy még többet. És amint leér a lejjebbi szintre, ott bezáródik a pozíciónk. Szóval lehet, hogy 10-ből 10 egymás után bezáródik, és ez nekünk 100 eurós veszteség. Mondjuk. Szóval a CFD-nek ugye megvannak a veszélyei, beszéltünk róla a videóban. Be lehet állítani normálisan, ne kelljen félni attól, hogy bukunk. Még akkor sem, hogyha nem állítunk be limitet. Viszont akkor lehet, hogy sokáig tart, mire elérjük a kívánt profitot, illetve a profitot elviszik a swap díjak, ezek a napi tartás díjak, hogyha több napon keresztül kell tartani. Erről van szó. Ha nem rémlik, nézzétek meg azt a videót. Paraszti ésszel a CFD kereskedésről. Szóval ez már így nem olyan biztató, de nem kivitelezhetetlen természetesen. Hogy hasonlítsunk össze most egy olyat, ami itt is működik, a napi kereskedéssel hagyományos módon, az pedig az 5000 euró. Az 5000 euró a 37. napon 37 kereskedésnél jelent nekünk 1400 eurós profitot. Szóval legyen a tőkénk 5000 euró. És ugye ennek az 1/10, vagyis 50 eurót veszíthetnénk el. Most rosszul mondtam, 1%-át, ami tőkeátét, 10-es tőkeátételnél 0,1. Szóval minden marad ugyanaz, kivéve, hogy nem 1000-et fektetünk be, hanem mondjuk 5000-et, ha mindet befektetnénk, akkor a 13. napon már meg lenne, viszont nincsen kevés a rezervánk, az a biztonsági tartalékunk, ami elég lehet egy kimozdulásra. Persze, az is igaz, hogy nekünk nem kell ki tudja mennyit lefedni, hanem nekünk elég az,
hogyha ezzel a veszteséggel, amit mi számolunk, ami mínusz 0,1, legyen a 2%-a. Legyen a 2%-a most, a változatosság kedvéért. Hogyha ennél beállítjuk a stop loss-t, automatikusan bezárja a pozíciót, hogyha vesztettünk ugye 100 eurót, a tőkénknek a 2%-át, akkor a margin level mindig 98%-on van, úgyhogy ezzel így bőven biztonságban vagyunk. Most ilyen alapon, akkor hogyha 1-2-höz kereskednénk, akkor az 0,4%-os profit lenne, és 7 kereskedéssel elérnénk, ha ez a 7 kereskedés mindegyik bejön, ugye, az nem beszél arról, hogy valamelyik kereskedés az elbukik. Amennyire az okosok elmondták, a sikeres kereskedők nyereség rátája 40-60%-ig mozog. Ez azt jelenti, hogy 10 ilyen pozícióból, 10 ilyen kereskedésből 4-től 6-ig jön be, az, amin valójában nyernek, és eseték felében mondjuk nem. De még így is pluszra jönnek ki. Úgyhogy egy nagyon pozitív koreográfiában 7 kereskedés elég lenne 5000 eurós tőkével, 1/10-hez tőke átétellel. 7 sikeres kereskedés kell, úgy, hogy ne legyen mínuszos, ne legyen közben veszteségünk. Ha veszteségünk van, ugye az visszadob minket, úgyhogy annyival fog nőni a sikeres kereskedés. Na jó. Akkor nézzük meg, hogy mi van abban az esetben, igaz, erről is beszéltünk. Ha kölcsönt vennénk fel, volt nekünk egy 30 000-ünk, amivel ha ugyanúgy kereskedünk, mint az 5000-ünkkel, vagyis a 2%-át tesszük kockára, akkor egy kereskedés alatt meg lenne a havi minimum törlesztődik. 2 kereskedéssel meg lenne a maximális törlesztő, vagy a minimális plusz a fizetés. A maximum plusz fizetés az ugye 3800 lenne, ez a harmadik kereskedéssel meg lenne. Ez nem olyan rossz. Megnézzük, hogy az egész kölcsönt azt 18 kereskedéssel le tudnák fizetni. Ami ha egy hónapba bejön, vagy összejön, még korábban is, mert 18 kereskedés ugye naponta nem csak egyet lehet megcsinálni, de tegyük fel, hogy naponta sikerül ami egy hónap alatt vissza tudnánk fizetni a kölcsönt. De nincsen biztonsági tartalékunk, és hogyha eleve egy-két nem sikerült üzlettel nyitnánk, akkor nem tudnánk folyamatosan 30 000-rel kezdeni. Úgyhogy legyen nekünk egy biztonsági tartalék, mondjuk 10 kereskedés, ami 6000 eurós mínuszt eredményezhetne, szóval 24 000 lenne az a
tőke, amivel mi folyamatosan 10 kereskedésen keresztül, 10 vesztes kereskedésen keresztül tudnánk kezdeni. Ebben a felállásban egy kereskedéssel még mindig meg lenne a minimális törlesztő, kettővel meg lenne a törlesztő, illetve fizetés, de már nem lenne meg a maximális törlesztő részlet. Ahhoz 3 kereskedés kéne. A teljes kölcsönhöz pedig 21 kereskedés. 3-mal több, mint az elő. Még ez se lenne nagyon vészes. Egy hónap alatt még ezt is nagy szerencsével szerintem, vagy nagy odafigyeléssel meg lehetne oldani, de inkább több. De ha összejönne, és sikerülne lefizetni a kölcsönt, maradna nekünk 30 000 eurónk. Igazából hát nem mondom, hogy a nullából csinálnánk pénzt, mert nullából nem lehet, hogy a kölcsönt is fizetni kell. Azt az első hónapot, azt valahogy első részletet, ameddig össze nem hozzuk a pénzt, azt ki kell fizetni. Úgyhogy ez a 400 euró biztos, hogy kéne hozzá legalább. De mondjuk, hogy 2 hónap alatt jönne össze, az 800 euró, és aztán megmaradna nekünk az a 30 000, amiből ezzel a biztonsági tartalékkal számolva is 2 kereskedéssel meg lenne nekünk, bőven meg lenne a havi fizetésünk. Ez nem rossz. Ez nagyon, nagyon nem rossz. Ilyen így paraszti észre gondolkozva. De vajon mi lehet a buktató? Mert ez ennyire szép nem lehet. Ugye eleve meg kell keresni azt a papírt, vagy indexet, vagy bármit, amiben minden nap be tudnánk fektetni, úgy, hogy nyerjünk is rajta. És hogyha nem nyerünk, még az se vészes, mert 10 vesztes tranzakciót, vagy kereskedést ugye belekalkuláltunk a pénzünkbe. Na mindegy. Egyelőre ez nagyon ígéretesnek tűnik. De inkább térjünk vissza ahhoz az 5000-hez, amivel számoltunk. Az a 5000 ugyanis összespórolható kölcsön nélkül is, olyan nem kölcsön, csak egy nyűg az ember nyakán, mert ugye azt megszabadulni eléggé nehéz. Úgyhogy maradjunk az 5000-nél, és ha kicsit bátrabbak vagyunk, és azt mondjuk, hogy hát jó, nem 1%-ot veszítsünk, hanem mondjuk 5-öt. Ugye, akkor ez már itt 0,5% mínuszban. Bocsánat. Na, miket írok? Valami 250 eurót vagyunk hajlandók veszíteni. És ennek a dupláját szeretnénk keresni, ami 1%. És befektetünk mindent. Na most. 3 kereskedés kell. 3 sikeres kereskedés kell, hogy meglegyen a cél. Az nem sok. 5000 euróval az nem sok. Azt mondom, hogy az egy egész jó.
7 naponta, 7 napod van rá, 7 munkanapod van rá, hogy találj valahol egy 1%-os üzletet. Ami szuper. Ami szuper. De mi van, ha beüt a csőd, és elhúzhat 250-et? Jelen esetben nekem, én magamnak spekulálok, hogy azt mennyire lehet itt kijátszani a rendszert. Szóval maradt nekünk 4750. Ebből még mindig elég 3, hogy meglegyen a cél. De ha megint vesztünk, marad nekünk 4500. Még mindig elég. 4250. Miért is még elég? És 4000-nél már nem. Szóval, ha elbukunk 4 üzletet, mindjárt az elején, akkor utána, ha bejön 3, nem lesz meg. Ott már 4 kell, hogy legyen. És hogyha még tovább megyünk, mondjuk elveszünk még egy ezrest, mert nem jön össze, akkor már csak 3000-et tudunk befektetni. Amiből 4 nap alatt sem, közel vagyunk, de nem jön össze a 4 kereskedés alatt. Ez a 4000, ez reálisabb lehet. Viszont ehhez meg kell lenni annak az 1%-os profitnak, amit nézegettünk, hogy számoltunk, ugye, hogy a dupláját. Ha 250-et vesztünk, akkor 500-at kell nyernünk. Ha nyerünk 500-at, akkor visszajutunk oda, ahol voltunk, és egy kereskedéssel többet kell végrehajtanunk. Benézünk az XTB-be, és megnézzünk már grafikont, hogy mekkora eltérések, mekkora ugrások vannak napközben, mennyire lehet a reális opció, mondjuk egy 5000 eurós kezdő tőkével való CFD kereskedés 5%-os. Hát nem vesztesége, de hajlandósággal, vagy 5%-os kockáztatással, mondjuk így, hogy 5%-os kockáztatással. Szóval itt vagyunk az XTB-be, nézzünk valami Forexet, és innen is az eurót nézzük. Euró, nem tudom, euró-dollár, euró-forint. Nézzük az euró-forintot. Beírjuk. Eur. És ez most itt az órás. Egy órára lebontva így alakulnak a pipek. Nézzük meg először napi szinten. Nézzük meg a tegnapi napot, például 15-e. A tegnapi nap 83 pipes emelkedésben, vagyis plusszal zárta. Ami azt jelenti, hogy ez 83 cent. A nyitóára 357,12 volt, az zárási ára 357,95.
Ez egy dolog, ez a nyitás és a zárás. Ami fontosabb, hogy az egész napi mozgás az 297 pip volt. Vagyis 2,97 cent volt az ár különbség. A legkevesebb 356,49 volt, amíg a legtöbb 359,46. Ezt ki is számolhatjuk. Szóval van nekünk 2,97 pipünk, ami 2,97 euró. És 376,49 százalék, az 0,83 százalék. A napi mozgás 0,8 százalék volt. Amíg a nyitás és zárás közti, az pedig 0,83 357 0,2 százaléka. A nyitás és zárás közt sokkal kevesebb volt a különbség, de még így is az egész napi mozgás nem érte el az 1%-ot, hanem nézzünk valami áru cikket. Gáz például, itt van NatGas. És akkor ez a mi az valami NatGas EU. Na, hát az is, amint nézzük a napit először, ez ugrosik azért fel-le, itt most megyen fölfelé, megindult, de ezen a napon 3,77 pip, a zárás és a nyitás között volt, hát eléggé sok. 3 euróval ment feljebb, ami egész jó. 3,77 44 21 százalékkal 8,5 százalék. Gyerekek, az jó. A napi mozgás pedig még ettől is több volt, úgyhogy ezt egy nap többször is meg lehetett volna lovagolni. Ebbe belefér. Na de nézzük a következő napot. Itt már csak 1,29. Itt van. 1,29. És a nyitási ár 48,07. 48,07. 2,68. Még itt is meg lett volna. Aztán nézzük meg ezt a pirosat. Mert ugye a zöld az szép. Nézzünk egy pirosat. Itt vesztett az értékéből a végére, de ez nekünk nem lényeg. Igazából mi eladhatunk is, nem kell nekünk venni. A lényeg a változás. Ami itt 2,46. 2,46 volt. 47,80. 5%. 9-én az eladás és a vétel között, és a nyitás és zárás között kicsi volt a különbség, de a napi mozgás az nagy volt. De nézzük meg ezt akkor mondjuk órás lebontásban. Órás lebontásban az volt a 9-e. Ugye?
Igen, valahol itt nyitott. Innentől kezdve innentől így ment le idáig. Szóval vesztett az értékéből. De napi szinten meg volt a mozgás. Szóval, hogyha itt valahol beszállunk, akkor itt nyugodtan kiszállhattunk volna. És meglett volna a napi. Szóval, hát a Forexben azt mondom, hogy a devizapárakban kevesebb lehet a lehetőség, viszont ott más a tőkeáttétel, meg mindenhol 10-zel számoltunk, és mondjuk a gáznál is 10, de a Forexben itt 20-as. Egyen 20-hoz van a tőkeáttét. Úgyhogy akkor most megnézzük, hogy devizával kereskedni. Azt hány százalék az, ami kéne. Tehát a tőkeáttét az lesz 20. És az 5000 euróból most nekünk ide kell mínusz 0,25 százalék. Az a 5 százalék, amit mi kockáztatunk. Ami azt jelenti, hogy 0,5 százalék. Az a napi határ, amit el kell érni. Ez pedig megvolt a 0,8-al. Ez megvolt itt valamelyik nap. Ugye, ahogy néztük. És így, ha csak 4000-et fektetünk be, hogy ugye legyen valami tartalékunk, a negyedik napra 4 kereskedéssel ezt el tudjuk érni. És hogyha napi szinten nézzük, itt mondjuk nagy volt az ugrás. 6,11. Az igen. Az egy szép napi mozgás volt. 6,11. 353, 83, 80. Az 1,7. Abba bőven belefért volna az a fél százalék, ami nekünk kell. De vagyunk egy csak ilyen kisebb napot. Itt mondjuk semmit. Ez szinte nulla. 41. 41 pip az. 41. 351. 89. Ez 0,11. 0,1. Abból ma nem jött volna ki a 0,5. Úgyhogy itt ezt ma valószínűleg veszteséggel szaladtunk volna ki belőle. Szóval... Hát igen, ha egy rossz napot fogunk ki, egy rossz napot, akkor ott nem lesz nyereség. Itt van egy kis nap, 93 pippel. Ez volt a napi mozgás. 0,93.
350, 150. 0,26. Na ez viszont már elég lenne arra, hogy bukjunk. Mert nekünk a limitünk 0,25-nél van beállítva. És itt volt egy pont, amikor bizony ezt a 25-et 0,25%-ot túlépte. Itt már buktunk volna. De a lényeg, hogy ez így működhet, és CFD-vel okosan, figyelve a piacot, kicsit tanulmányozva, kicsit utána érdeklődve, valahol kipróbálva, nem élesen, hanem nem ilyen demo módban, vagy valamilyen teljesen vannak ilyen mindenféle oldalak, ahogy utána néztem, ahol lehet tanulni, kereskedni. Ott vannak ilyen úgymond játékpénzzel kereskedés, de az igazi adatok, az élő adatok alapján. Ki kell próbálni, meg kell próbálni, hogy milyen, aztán szerintem ez működhet. Úgyhogy én ebbe bele is vágok. Az eredményeket majd persze megosztom veletek, hogy mennyit buktam rajta. Valahogy nekem van az érzésem, hogy ez egy bukó lesz, de egy próbát azért mindenképpen megér. Úgyhogy szerintem ezzel ezt a paraszti logikát ki is aknáztam. Úgyhogy jó kereskedjetek óvatosan, szerencsével, sziasztok!